Sziasztok, üdvözlök mindenkit! Képzeljétek el, végre most már a Premiere Pro-n belül tudunk magyar feliratot készíteni ennek a pluginnek a segítségével. Szóval nem kell különböző weboldalakra elmenni és keresgélni, meg feliratot készíteni, majd betölteni Premiere-be. Premiere Pro-n belül el tudjuk végezni azt, hogy magyarul feliratozzuk a videóinkat, ami egyébként a mai pláne sortartalmak gyártásába nagyon nagy szabadságot ad, és nagyon gyorsan tudunk dolgozni, ami ezt felgyorsítja leginkább ugye a workflow-t. Szóval nézzük is meg, hogy mi ez a plugin, tartsatok velem. Ez a plugin nem más, mint a GetCaps, ami végre magyarul is elérhető a getcaps.hu oldalon. Egyszer menjetek fel, regisztráljatok, töltsétek le az alábbi útmutató szerint. Szóval ez egy szponzorációs együttműködés, de tudjátok, mindegy a szponzoráció, nagyon hasznos számotokra is, valamint egyébként 10% kedvezménnyel hozzá tudtok jutni, itt van a kód, meg egyébként leraktam a leírásba is, szóval, ha esetleg érdekel titeket, akkor mindenféleképp ugorjatok fel. Na, de nézzük meg, hogy telepítés után hogyan kell használni, csekkoljuk a Window Extension Caps menüpontra. A bővítmény elindítása után be kell jelentkeznünk a regisztrációnál megadott adatokkal. Az ablak megnyitása után lehetőség van kiválasztani a nyelvet, ami jelenleg magyar, ezután meg tudod határozni a szavak maximális számát ugye soronként. Én általában kettőt szoktam beállítani. Írásjeleket is hozzá lehet adni, valamint a feliratokat meg tudjuk nyújtani az idősávon, és a minimális szavak számát is be tudjuk állítani soronként. A feliratozás lehet kijelölt területen, in, out, vagy pedig a teljes szekvencen. A következő ponton pedig állítsuk be, mely hangsávokat akarjuk feliratozni, és nincs is más dolgunk, mint létrehozni a feliratot. Nagyon-nagyon hamar végigmegy a folyamat, nem kell sokáig várnunk rá. Ellenőrizzük le, hogy helyesen feliratozta-e ugye a videónkat, vagy kell módosítani, melyet könnyedén el tudunk végezni, ha duplán kattintunk a feliratra. Jelöljük ki a szövegsávot, majd a grafikai mezőben módosítsuk, ízlés szerint a felirat méretét, típusát, színét, stb. Külön csak a szöveget is tudjuk exportálni, ha szükség van rá. Készítsünk grafikát a feliratból, a Graphics and Titles fül megnyitás után kattintsunk az Upgrade Caption to Graphic fülre, így már könnyedén tudjuk akár animálni is. Nektek mennyire tetszik ez a beépülő plugin? Írjátok meg véleményeteket komment szekcióba, és ha nem követnél, még kövesd be a csatornát, és dobj egy lájkot, hogyha hasznos volt ez a videó. Minden további információ GetCaps-nak az oldalán. Köszi, hogy itt voltál, találkozunk a következő videóban. Sziasztok!